Visszatértem a fekete lyukból. És eljött az idő, hogy megnézzük, hogy áll most az LPS gyűjteményem. Legutóbb 2020-ban volt ilyen videóm, és azóta rendeltem többször is internetről, ajándékba is kaptam sokat nézőktől, illetve a boltokba is visszatértek. Szóval volt itt gyarapodás rendesen. Meg persze van egy-kettő, amiket az évek alatt elcseréltem, vagy nem tudom hova lett. Illetve az előző ilyen videómban több figurát rosszul csoportosítottam, de most az lpsmerch.com nevű oldal segítségével utána tudtam nézni, hogy mely figura hivatalosan milyen fajta állat, illetve hogy gyűjtők közt milyen néven ismert egy-egy figura fajta. Meg lesznek olyan csoportok, amiknek én adtam nevet, de azokat valószínűleg észre fogjátok venni. Hogy egy kicsit változatosabbá tegyem ezt a videót, két csoport bemutató között válaszolok egy gyakran ismételt kérdésre a figuráimmal kapcsolatban. Például, hogy melyik a kedvenc LPS-em, hol szoktam venni őket, meg ilyenek. Szóval ez egyben egy kérdez-felelek videó is lesz. De mielőtt kommentelnétek, kérlek, nézzétek végig a videót, vagy az idővonal könyvjelzői segítségével tekerjetek azokhoz a figurákhoz vagy kérdésekhez, amelyek titeket érdekelnek. Nyilván nem válaszolok olyan kommentekre, amikre benne van a válasz a videóban. Kezdjük is a videót rögtön a leggyakrabban feltett kérdéssel, hogy hány LPS-em van? Jelenleg a videó készültekor összesen 974 LPS-em van. Majdnem 1000! Ezek közül 752, ami ilyen normál figura, plusz 36 klón, amikből 2 vagy több van. Műcsörökből 102 van, ezekből 4 klón, és 80 hamis, mekis, custom, meg ilyesmi figurák. Igen, én számoltam őket egyesével, szóval nem biztos, hogy tű pontos, de kb. Ennyi van most. Nem is húzom az időt, jöjjenek a videó sztárjai! Végig hazugságban éltem.
LPS-em. Mióta gyűjtöm őket? Már közel 20 éve gyűjtöm az LPS-eket. A legelsőt 2006-7 környékén kaptam még kisiskolásként. Nem emlékszem pontosan melyik volt az első, de azt hiszem ezek közül valamelyik. Komolyabban pedig 2010-11 körül kezdtem el gyűjteni őket, amikor YouTube-on kezdtek népszerűek lenni. És az évek alatt sokat ajándékba kaptam. Volt, akitől az egész gyűjteményét megkaptam, amikor már nem érdekelte. Illetve az utóbbi pár évben maguktól, a forgalmazóktól is kaptam szetteket. És így szép lassan lett annyi, amennyi. Veszem az LPS-eimet és a kiegészítőimet. A mostani 7. generációsokat, amiket nem a forgalmazóktól kapok, azokat a Budapesten új belső játékboltokban szoktam venni. Amikor ez a videó készül, akkor még kaphatóak. A régebbi generációkat pedig leginkább internetről szoktam rendelni, mostanában inkább Vintedről és LPS shopról. De van még 2 videóm a témában, amiben több magyar és külföldi oldalról is rendelek, szóval mindenképp nézzétek meg, ha még nem láttátok. Ritkácskán pedig előfordul, hogy piacokon, régiségvásárokon találok árust, szóval érdemes ilyeneken is körbenézni. A kiegészítőim vannak, amik magukhoz a figurákhoz jártak, vannak, amiket külön szereztem be, például Temuról vagy AliExpressről, van, amiket én csináltam saját kezüleg, vagy kaptam még nézőimtől is, illetve más játékszettekből is van, például Sylvanian Family-zesekből, Barbisokból, vagy én kicsi pónimosokból, stb. Szóval azok is így mindenhonnan össze-vissza gyűltek össze.
vagyok, Menyus! Honnan van ez meg az a figurám? Mi XY figurámnak a száma? Ha esetleg valaki nem érti, miről van szó, mindegyik figurának van egy sorszáma, ami alapján könnyebben meg lehet találni az interneten. Ezeket kikereshetitek a korábban említett lpsmerch.com oldalon. Itt hagyom azoknak a figuráimnak a számát, akik iránta a leggyakrabban szoktak érdeklődni a nézőim. A többinek kérlek nézzetek ti utána, én se tudom fejből. A legtöbb videóimból ismert figurámat még akkor kaptam, amikor a boltokban lehetett kapni őket. Például Pajtit az itteni Tesco-ból hozta a Jézuska 2011-ben. Át a Balatonnál vettem pár száz forintért egy random kisboltban 2013-ban. Aztán a mostani kétimet, a régi elveszett, eBay-ről rendeltem pár éve. A Savi, azaz René figurámat pedig egy kedves nézőmtől, Sívától kaptam, aki nem tudom honnan és mennyiért szerezte, de örökké hálás leszek neki. Szóval így össze-vissza mindenhonnan jöttek a figuráim. Ti pedig főleg az interneten tudjátok már csak megtalálni őket, például Vinteden, eBay-en, LPS Shopon, stb. Az LPS Merch-on található sorszámok segítségével. kedvenc LPS-em. Hát először is Pajti, nyilván. Kedvenceim közé tartozik még ez a cica, meg ez a tacskó, akiket gyerekként nagyon szerettem volna beszerezni, illetve mai napig kedvencem ez a kaméleon, vagy ez a 3 hörcsök testvér, akik gyerekként megvoltak, de elvesztek, és most nemrég újra beszereztem őket. Egyik kedvencem még ez a rózsaszín angóra nyuszi, illetve ez a lepke, akit mindenképp a kis kiegészítőivel akartam beszerezni, mert így tökéletes, még kis anyajegye is van. Van neki egy felesége, 3 gyereke és egy fogadott fia, aki úgy néz ki, mint a Mici Maszkó, csak méhecskében, és itt laknak az asztalomon. Nagyon szeretem még az ilyen különlegesebb kinézetű figurákat, amik eltérőbbek a többinél, és viszonylag kevés van belőlük. Gyerekként is inkább az ilyeneket gyűjtöttem. Vannak még kedvenceim, de most ezeket akartam kiemelni. Mai nyelvleckét megcsináltad?
tárolom az LPS-eimet és a kiegészítőimet. A figuráimat most már 4 dobozban tárolom, amikben fontosságilag rendeztem el a figurákat. Például van egy doboz a fontos főszereplőimnek, illetve a személyes kedvenceimnek, 2 doboz a másodlagos szereplőknek, köztük a gyerekkori figuráinkkal, illetve egy a harmadlagos szereplőknek, és itt tartom még például a mötyüröket, a dupláimat, Pajti pedig az asztalomon szokott csücsülni. A kiegészítőimet a szobám egyik rumis sarkában tárolom, dobozokban és fiókokban szortírozva. Erre a részre nem vagyok büszke, mindenképp szeretném majd átpakolni, hogy ne legyen ilyen zsúfolt. Melyik az álom LPS-em? Melyiket szeretném még megszerezni? Az álom LPS-eim azok, ezek ketten voltak, szóval innentől kezdve én már csak sidequestelek. Amiket még be akarok szerezni, azok ezek a figurák, illetve vannak olyan figurafajták, amikből még nincs, de szeretnék beszerezni belőlük legalább egyet vagy többet is. Viszont ezeket nem azért mutatom, hogy vegyétek meg helyettem, innen is nagyon köszönöm azoknak, akik a korábbi kívánságlistáimból beszereztek figurákat, de előfordult már, hogy valaki megvett egy olyat, amit én már azóta beszereztem, csak nem osztottam meg sehol. Szóval inkább azt mondom, hogy ne vegyétek meg nekem, max szóljatok, ha megtaláljátok valahol. Általában mennyiért vásárolok LPS-t? Általában pár száz vagy pár ezer forintért szoktam figurákat venni. Csak akkor költök többet egy figurára, ha az mindenképp kell egy videóhoz, vagy ritkább figura is rajta van a listámon. De utóbbiból igazából már nem nagyon van. A legtöbb, amennyit egy figuráért költöttem, az 10 000 forint körül volt, de ilyen max 1-2-szer fordult elő. Cserélek, ajándékozom vagy adok el LPS-t? Most már szoktam cserélni, leginkább a dupláimat, de csak személyesen, például találkozókon, akkor is azután, hogy letudtam a szinte egész napos dedikálást. A cserefiguráimat nem szeretném bemutatni, mert nem szeretném, hogy most itt foglalgatások menjenek. Ha valaha összefutunk egy találkozón és nyugi van, akkor szívesen cserélek, de külön nem akarok ezért privát találkozókat szervezni. Meg amúgy sincsenek olyan extra cseréim. Vannak dupláim, amikből nem tervezem cserélni a másikat más okok miatt. Ajándékozni nem szoktam, eladni pedig egy
egyelőre nem tervezek a közeljövőben. De akkor se a fontos figuráimat fogom eladni vagy cserélni, mint például Pajti, Selena, Wolf vagy a többiek. Ők velem fognak megöregedni. Max majd az unokáim, dédunokáim adják majd el, amikor én már nem leszek. De addigra már ti is nyanyák meg papák lesztek. Melyik a legdrágább, legritkább LPS-em? A Savia az ülnétacskum, de ezt is kaptam. Annyira köszönöm, Síva! Szóval nem tudom pontosan mennyibe került, de tudom, hogy ez nagyon ritka és általában drága, több 10 000 forint. Nem tudom még melyik figurám, ami ehhez hasonlóan ritkának és drágának számít. Talán a szokásos kutyák, cicák, mainfivok, de szerintem nem nagyon van, elvileg mindegyiket meg lehet találni 10 000 alatt, csak jól kell keresni. De ha van itt hozzáértő, akkor kommentben írja meg, ha lát még a figuráim közt ilyesmit. Ó, és még van egy, de az nem normál figura, hanem egy custom, és az pedig ő. Ezt az egyedileg festett figurát LPS Rebi készítette nekem az én megrendelésemre, és ő a Genshinből Citlali, csak LPS-ben. Pontosabban Ciclali. És végül is ez is ritkának számít, mert csak nekem van ilyenem. És olcsó sem volt, de nyilván azért, mert egyedileg készített. És Rebi nagyon-nagyon sokat dolgozott vele. De gyönyörű lett, szóval nekem megérte, és így legalább tudtam támogatni egy kedves barátomat is. Olyan szép részletes, imádom.
tudom, ha egy figura hamis. Általában ránézésre tudom, hiszen több eredeti figurám is van viszonyítási alapként. De van, ami rajtam is ki szokott fogni, például a dándogoknál nehezen tudom eldönteni. Tervezek is egy videót, amiben részletesen bemutatom, mik alapján lehet egy figuráról megállapítani, hogy eredetie, mert sajnos egyre több az átverés. Ha azóta elkészítettem azt a videót, akkor ide koppintva, vagy a videó végén vagy alatt megtaláljátok a linket hozzá. Remélem segíteni fog. Addig teszteljétek magatokat, hogy felismernétek-e ezeket a kamu figurákat. Sokáig nem is tudtam, de ezek bracbabákhoz jártak ezek a figurák, és semmi közük nincs az LPS-ekhez. Max az LPS-ek inspirálták őket. Ez meg igazából majácska játéka, csak idehozta a többi figurához, és gondoltam poénból belerakom. Tervezek-e LPS customöket, azaz saját festésű LPS figurákat csinálni? Igen, már csináltam is egyet, a másik csatornámon találjátok róla a videót, és tervezek is még a jövőben többet is. Eladni vagy megrendelésre egyelőre nem tervezek. A következő egyben utolsó csapat a custom figurák, amiket egy kivételével másoktól kaptam ajándékba, plusz egy, amit barátosnémtől commissionöltem. Sajnos viszont több ilyen ajándék festett figurám kopni kezdett, mert nem tudom őket olyan helyen tárolni, hogy ne roncsolódjanak vagy tapadjanak össze más figurákkal. Nem férnek el mind az asztalomon. Innen is elnézést kérek azoktól, akiknek a figurái érintettek. Igyekszem kitalálni valamilyen megoldást. Végül az utolsó kérdések. Minek csinálok ilyen videót? Minek nekem ennyi figura? Nem tudom, miért a végére hagyom ezeket a kérdéseket, amikor a feltevők fixen nem fognak eljutni idáig. De ezt a videót nyilván nem felvágásból készítem. Nem az a célom, hogy a gyerekek rosszul érezzék magukat, vagy ilyesmi. Érdeklődés az van rá. Ez az egyik leggyakrabb kérés a nézőimtől, hogy mutassam be az egész gyűjteményem, mert vannak, akiket érdekel. Ha meg nem érdekel, akkor senki se kényszerít, hogy nézd meg. Illetve azért is csinálok ilyen videót, mert néha ezekből szoktam lelesni, hogy milyen figuráim vannak, mert annyiban, hogy már nem emlékszem, hogy mik vannak meg pontosan, és néha nem verek újat venni, mert nem vagyok benne biztos, hogy megvan-e már. Sok figura a videóimhoz kell, bármikor jól jöhetnek, de amikre fix nem lesz szükségem, azokat bedobom a cserészacsiba. Meg nem tudom, színesebbé teszik nekem a mindennapokat ezek a figurák. Ilyen apró boldogságok az életben. Valaki együtt tud érezni ezzel, valaki nem. Maradjunk ennyiben. Na de, a videónak még nincs vége, mert hogy ennek a videónak a végére is sikerült egy unboxingot intézzek. Ahogy infókat gyűjtöttem a videóhoz, szembe jött velem Vinteden ez. És ráadásul még csomagolt állapotban. Jó régóta a listámon volt már, szóval végre megvan. Ráadásul az eladó olyan cuki volt, hogy ajándékban még egy ilyet is küldött mellé. Szabadítsuk is ki őket. Oh. Istenem, hát ez nagyon aranyos. Szőrös a kicsi pocakja is. Hát ez valami eszméletlen aranyos. Oké, most már ő is a kedvencem. Ez se jobb. Egyen meg, ez is nagyon cuki. És a fülei meg a farkincája sejmesek. Amúgy azt hiszem, ez is egy olyan figura volt, amit matricákkal lehetett csak megszerezni. Szóval most már ilyen nem is van. És akkor így velük együtt az LPS-eim száma 976-ra nőtt. Megjelölöm őket, és mehetnek is a dobozba. Na, ezzel is meg vagyunk. És ez lett volna az én LPS gyűjteményem 2026 tavaszán. Remélem tetszett ez a kis bemutató, meg hogy esetleg tudtam valami újat is mutatni. Írjátok meg kommentben, hogy nektek melyek voltak a kedvenceitek, akár az enyémek közül, vagy úgy általánosságban, meg hogy ti mely figurákat szeretnétek még megszerezni, meg ilyenek. Sok sikert kívánok nektek is a gyűjtéshez, legyenek meg az álom LPS-heitek, és áldjon titeket az ég sok figurával. Szólott az LPS papnő, miközben visszanyálta a fekete lyuk.